Első alkalommal rendeztek lovaskutyás családi napot az Újszent Iváni Lovasparkban. A május 13-ai rendezvényen számos program várta a kilátogató családokat. A kedvezőtlen időjárás miatt a programok többsége a Lovarda Fereti épületében zajlott, mindössze 2 lovas bemutató maradt el. Több szegedi kutyás szervezet is képviseltette magát a rendezvényen, köztük a Kutyázók Baráti Társasága Szeged, akik engedelmességi bemutatóval készültek, és a Tappancs Alapítvány, akik kutyaszépségversenyt rendeztek, melynek helyezettjei értékes kutyás ajándékcsomaggal lettek gazdagabbak. A Happy Riders lovasiskola a legkisebbeknek is lehetőséget biztosít a lovaglásra. Ennek keretein belül a kicsiknek a családi napon is lehetőségük volt kipróbálni a Lovi-Ovi lovasoktatást, melyben a fő hangsúly az egyensúly fejlesztésén és az állattal való megismerkedésen van. A kislovasok játszva tanulhatják meg a lovaglás alapjait, és hasznos élményekkel lehetnek gazdagabbak. További programok is várták a vendégeket. Láthattunk patkolást, megismerkedhettünk a ló ápolásával, és különböző sörényfonási módszereket is tanulhattunk. A Happy Riders lovasiskola fontosnak tartja környezetünk védelmét, ezért a nap zárásaként lovasai rendhagyó módon lóhátról gyűjtöttek hulladékot szelektíven. Ez volt az első ilyen rendezvény a lovasiskola történetében. A rendezvényről Solymosi Anna Máriát, a lovasiskola vezetőjét kérdeztük. A lovaskutyás családi napot a felelős állattartás jegyében rendeztem, hiszen egy igényes lovasiskolában ugyanúgy része kell legyen az oktatásnak a felelős állattartásra nevelés, mint maga a lovasoktatás. Ugyanúgy szeretném a lovasaimat megtanítani a környezetünk védelmére és óvására, tehát ez is tulajdonképpen a lovasiskolai oktatás része. Hát ha körülnézek, csupa mosolygó gyerekarcokat látok, és azt gondolom, hogy ez önmagában siker, és azt gondolom, sok gyereket és felnőttet boldoggá tette ez a nap, és jól érezték magukat, úgyhogy én is elégedett vagyok.